Kéne valamit tankos, amit van Java, vagy nem tudom. Az is olyan, mint Taxin. Meg a Wukong se rossz amúgy, nem? Ketten gondolkozok Omaxin, de szerintem Xin inkább. Dober Xina. Azon, Hozzak Ignite-ot? hozzá exhaustot azért. Mám Ignite brať, Krištof? Jo les? Alebo radšej nech máme Exhaust. Nem vagyok buzi! Prdol som si, chlapci! Si ho voňal aspoň. Hej, tak mám, že ventilátor fúka a z pravej strany mi to pod nos bere. Nice, ani si sa Chceš ísť tam do bušu, Krištof? Alebo chceš viac safe hrať? Mám brať E či Q? Stun či damage? Kristóf picsovina, Ahrira Ludent venni a sőnek? Nekem van egy problém. Nem tudok semmit. Nem tudok nyomni. Nem megy nekem semmi. What the fuck? Reál nem megy. Semmi, nem tudom húzni a kamerát. Semmi. Jaj, musíš dať Alt-Tab a Space a klikaj na minimapu. Na minimapu rozklikajú, jak len vieš a už pôjde. Čo ti nejde? Už mu ide všetko podľa mňa. Nejde mi. No, dobre, už ide. Dobre, jo. Jo, ma megijedtem. Én is magát. Ale koľko času som teraz stratil? Betoj tam egy kicsit. Bement a gatyiba. Kutiba. Nem si čo mám teraz. No a teraz väčší Ečko mám zobrať. Podľa ma stun. No není, actually. Toto hej, ale... Môžeme El buď exekutovať. Hejt. Jól lesz, az ne félj semmit. Majú tam várdu podľa mňa v tom buši. Majú nič, debili sú. Idem vyklírovať vardy, hej? Az meg nem igaz. Nem tudom. Így már nem. Nyomtam rá az ultimatot, aztán izéltek egy. Idem át. Egy kombóval eltalál, azt nem tudok elmenekülni tőle. Megyek midre. Hogy hetoli? Majú tu vardu. Bazd meg ez. Hú. Nézd oda, fél HP. Hoppa. Tu je, low AP. Nem tudok egyszerűen megszökni tőle, gyors. Nice. Picsi. Két kontroll van.
screams of the waves are so loud, you can't hear your own. I can bear it. Ide Maja, hore dáme Heralda, ne? I'll get us through Hosszú. this. De hogy menjek oda, nem hoz, elviszük mink. Hát nem tudom, hogy jó lenne fightolni érte. Nincs az izé. Ott van toppon. Az a buli. Kapjátok el. Nincs vajló. Ön tudják, hogy itt vagy. Na, meg Santed hozom. Ezt gyertek. Nice! Nice. Most van Robi Heralda. Szigorú a test. Most már jöttünk rá, hogy idő. Azt majd? Junara kiflasholt. Most figyelj, Diego. Hogy fél másodperc. Nem baj, ti legalább megbasztátok. Teleport, ott szereltem. Nice! Gyere, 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 Krisz. Ute! Come on. Nem látom. Mama. látom. Nem pusholtok. Sorry. Living and Jó, most ilyen a boss, utána még nincs itt Sunted. Szerintem. Jövök. A jungle-ös De vége. kéne vajlónak. Ja. Engem elkaptak hátba, vigyázzatok. Nice, Nice! nice. Nem tudok kimenni innen. 2000 pingem van. Nice! Fú, 2000 pingem van rá. if you're only dead, count yourself lucky. Szóval ennyi, már megállott volt a Érkezünk, baszki! De hiszen valahol téppezik a karaktered, nem találom, hogy hova, az hogy lehetne rá. Betűpöntöm be helyen. Fú. Nem vagyok ott. Почекайте, niech wody ją uta seratowi. Ugye? Azt mondom, hogy Lasciate dodać, ale bez mnie trzymasz. Co ma trochę, GG. Elkezdődik a fight, és direkt akkor 7000 ping. Eltört az internet, és maga a game-ben a port. Azt nem tudom belülni. Hogy cię spiednie, poszujcie tak. Nyomjátok mindet, nem. Vagy menj botra, vedd el Márka, ezért. Máté. Mennyit ölöm. Nulla, de mindent csinálok be, szó szerint. Judarát van! What the fuck, hát ez ki eltűnt, bazd meg! A dupla vénben van. Mi volt? Ez mi volt? Full solo kill. Egy ability. What the fuck? Ja, még életemben nem láttam szerintem normál meccsben. Pikkokot, ott azt megvéhrál ember, ne basszatok már. GG, well played, thank you. Tudtam el a lane
nemet, meg tudok rá. Poďakujem. Nice. Szép volt. Never FF, boys. Nice. You can send the bill to my uncle's museum. Ó, már el is indult. Ezt ha megnyerjük, akkor döntősek vagyunk, nem? De mindig kurva döntőnek nehéz születtem, szóval... Got talent, there's no Én remélem, nincs, dáme Keris Kristofon dole na botě, dajú FF 15, lebo budú plakať a... Win-win. Prosím, musím prdnúť a tak. Idem to len. Ste tam dvaja. Érkezek? Gyere, gyere. ...30 sekund mám ultinu. Nice! Azt hogy nem? Kebyže mám dvojité, tak by som hodil hlavne lásov. Nice. Nice. God, som si myslel, že zomrem už. Nice. Itt majd ennyi napok. Na 20 sek mám ulti, na bot by som išiel, ale... Dáme dive. Čo? Dáme dive. Mám hook. Na hook mám manu, len na hook mám manu. Počkajte 10 sekúnd a nepustíte ich domov. Nepustíte ich domov. No, idem tam s ultinou, Vydržte. Dobre, nice. Nice faso, nice jo. Ani jeden, asi nemám z toho. Som flash. Jövök én is, van ultim. Jó, azt elnyomtam mellé, nyomtam. Mám ace. I'm in my element, like evil. Oh. No way. Znovu solo. Ezreal is victorious. Ment a Diana, megy le a Diana. Daj učedník, pošlem ja cez to ja... Tiszta bolond lesz, ilyen. Én vagyok a bolond, te. And my boots are not waterproof. Ott a Diana is. Ott volt. Jövök én is innen. Nem jó, hanem fasz. Mám smoldera. Ignite-oztam. Jöhet, mám smolder. Poď baron, Oliver. A 20 sek nás, majd. Nyugi. Csak nyugiba. Emotional damage. Nechcel by som. Si já vezmu tak, nebo... Já si myslím, že... Na hej, tu jsou. Full random hook. To je bez. Gauntlets for show. Now it's all. Vy čo tam? Akože... Bez faso. Zachránim som Krištofa. Nice. Zachránil Krištofa Bazmek. Môžeme endnúť, ne? Vôbec je ovolt. Áno. A kurva anyád, basz már.
Hát még midra, azt meglássuk, hogy mi lesz Teljesen belőle. fölösleges. Hát bemegyünk oda, azt, hogyha minden elkezdjük atakolni ebből a Nexus-t, akkor ennyi volt. Raczej to nie ma jak wytrzymali to dobrego, bo to Csú. Damage, van damage. majdnem meg volt. Cikkokot. Endeljetek. Honnan vannak ezek? Nice. Ennyi. GG. Aki már ránk, kata. Gente, onde? Ten to flashnie na spawnie ma veľké gule. Mali kokoda veľká bola. SS bot. Mám tam. Ako... No, Megy Jarvan bot side. Ahol el tudjuk kapni. Jaj, mész botra, jó. ez igen jó. Nézzétek már, ezek mit csinálnak? De ezek hogy jutottak idáig? Jön ide a Javan, nem jössz fel? Úgy nem fogom. Az ultiával rám ugrik, hogy mi a passzal? Na mindennel amúgy az ult. Ja. Hát Én mármint van- úgy, hogy szó szerint Ja. nem. Mert nem volt Ja. semmi ideje, nem volt feltöltve. Hú, Oli, ott bajba vagytok. Mi? Jövök én is. Van tépén nekem is. De kéne tudod ez. Nice. Oh, nice. Very nice. Mehettek sárkányt. Nincs smite-om. Minek az? Itt a kata. Jövök. Elteszok, nem? Nézzük is. Dajmy to. Draven neporaziteľný už. No, ma 7-1. Kúpi ešte Blatko a vybavený. Raz. To už chytlo. Neverím. Non-stop ma chytí. No, megesik. No, škoda. Musíte ho dať. Na tope. Nice. I čo tam, povedzte mi. Dole. Egy kubetűt, ha benyomok el, sok damaget fog csinálni, azzal megmentelek. Hát to urobil veľkú chybu. Akkor nem, mert Hol van? átugrik! A kubetűm előtt átugrik. Azt hittem meg kell menteni, faszom, azt mentem oda. Geci. Nem baj. Kata. Jú, nice. Majdnem. E foi che dacă da fist bam, to mám pod týmto, pod minimapou, to nevidím. Tamto mám zabudované, neviem, ako to mám posunúť. Ten vyjebany minion. Ó, Kristóf, jól megy. Si zomrem. Tak nezomrem. No, nie. Holy. Hol mész?
Hova mész, tesó? Nem is kellett ultizni, de hülye vagyok. Oli, menj sárkányra, mit csinálsz a topon ilyenkor? Itt vannak Santa. Oda nye! Már nem belni megyünk, minek sárkány. Nem bízod ennyire magad szerintem. Ó, igen. To nebol môj flash. Anyád. Meg a... Nem. Ez milyen Mennyit csend? mennyit adott neki egy basic-át felét? Majdnem. Megvan. Tank nyem. A Jimbori 100-at kapsz, Kristóf? Végképp nem egy csatolom ma ezért. Egészség a legjobbaknak is. Aj, totál a cheaty, ona ma cheaty. Nem vagyok ott, nem fájtolja. Akiben van, ratu. Raspiusa. Van damage, ne féljetek már. Az Ez- jó ez- van. Oni sú Poláci, agresori. Mid diff, nem? Hát, Hova nem vissza, tesó? Bravo. Én meg itt pushom a minionokat, azt imádom, de... Akkor dobd. Várjuk, hogy még respawnolnak, legyenek cseszek. Mid diff. Menjünk őket spam killesgetni. Biztos. End. Dan. Hooker? Hookermeister? Fucking hooker. Oj, valo. A ona na čo tam ide laskočiť? Enite to už, prosím, end. Nice. Chcesz všetkých som hukol. No, Jo, Mare, nenapísal vyhrali som sme cheat. kleš, jebe vám. to ja som vedel, že keď so mnou budete hrať, tak free win.